A Rádiószínház dokumentumműhelye. Amikor a rádió felkért, hogy vezessem, nem is vezessem ezt a beszélgetést, hanem tulajdonképpen arra kért fel, hogy üljek veled szembe, legyen, akinek beszélj, akkor én arra gondoltam, hogy itt az alkalom, hogy elmondd az emlékirataidat. És kíváncsi lettem, rettentően kíváncsi lettem azokra a történetekre, amiket tőled már hallottam, és amiket még gondoltam, hogy hallani fogok. Aztán utána egyre inkább arra lettem kíváncsi, hogy micsoda is az a Réz-Pál, aki kritikus, aki irodalomtörténész, aki a Nagy Szép Irodalmi Könyvkiadó szerkesztője, aki a Holmi főszerkesztője, de hogyha egy foglalkozást kéne mondanom rád, akkor azért mindenképpen csak azt mondanám, hogy a Réz-Pál foglalkozása az, hogy Réz-Pál. Részben. Réz-Pál hangos memoárja. A beszélgetőtárs Parti Nagy Lajos. Az a baj az ilyen emlékekkel, hogy az ember már nem arra emlékszik, ami történt, hanem arra emlékszik, hogy ezt hogy meséli te el 20 évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt, 30 évvel ezelőtt, és a sztorit színezi, kerekíti tovább, vagy rövidíti, és akkor már rég nem az esemény van, hanem a lemez, amit elmondasz. A történelem maga is egy ilyenfajta elrajzolás. Hát igen. Hiszen hát az események azáltal vannak, ahogyan meséled. Hát igen, csak kérdés, hogy mennyire azt mesélem, ami lényeges volt. Nagyjából így kellett, hogy történjen, azt hiszem. Fércnél maradandóbb. Mesélted, hogy az ABC minden betűjével volt becsvágyad fordítani, és hogy 6 betű hiányzik. Igen. Melyik az a 6 betű? Hát kérlek fejből így gyorsan, nem tudom, az E, a Q, ami biztos, az U, az Y most már megvan, mert Jules Sonárt fordítottam, az nehéz volt egy Y-os találni. A magyar K is megvan, az a Kunderát fordítottam. I nincs például. Az Európánál ott van a falon, odaadtam a francia csoportba azt a 6 betűt, vagy 7-et, hogy kérem, hogy ezeket előbb... Ja, X-em sincs például. Hát vannak azért X-es írók, csak... Na, hát ez egy hülye játék. Csak ilyen, hogy a Széchenyi katalógus sávban minden betűnél legyen egy katalógus cédula. És mindig örömet okozott a fordítás? Nem. Hát sokszor csak pénzért csináltam. Fordítottam ilyen 600 oldalas román közepes regényeket például. Volt olyan, emlékszem, ebben a lakásban már egy utazás előtt, mert ugye 3 évenként mindig utaztunk, és hát akkor össze kellett szedni a pénzt, és akkor fordítottam egy Kölinescu regényt, és a derekam fájt nagyon tőle. Az fizikai munkafordítás, tehát az írás is, te tudod. És nagyon fájt a derekam, és akkor 2 óránként lefeküdtem ide a földre, és vonyítottam, hogy kiegyenesítsem a derekamat. Hát az nem öröm. De van azért öröm is. Például a Jules Sonár az öröm volt. Felolvastam mindig Klárinak, amikor úgy jobb szöveget. Hát egy idő múlva már az embernek neve lesz, és akkor már nagyobb pofája van, és akkor már úgy kicsit válogat. Tehát fölhívja, mondjuk Lator volt a francia csoport vezetője, vagy Bajomi Lázár az előtt, és akkor mondta, hogy van-e kedved ezt lefordítani, és akkor az ember úgy válogat. Most ez megint bonyolultabbá lett, mert hát sok kiadó van, ugyanakkor franciát például elég keveset adnak ki. Úgyhogy, és hát én nekem már nincs is nagyon időm rá, mert van a Holmi, meg tanítok, úgyhogy sok energiám elmegy erre, és most már elég régóta 2 darabot fordítottam, ez volt utoljára, egy franciát meg egy románt. És a Holminak néha szoktam tanulmányokat fordítani. Voltaképpen szeretném nem abba hagyni ezt egészen, mert érdekel. 60-ban jelenik meg a Proust monográfiád. Hát az egy elég gyenge kis könyv, kérlek szépen, aminek az a mentsége, hogy én Proustot mindig rajongtam érte, és mindig alapkönyv volt, hogy annak az volt a értelmetlen szándéka, hogy meggyőzzem a fönnálló rendszert arról, hogy Proust egy realista, baloldali haladóíró. Voltaképpen megszoktam a lektori jelentésírások közepette, hogy némileg átejtem a főnökeimet, vagy a minisztériumot, és be kell bizonyítanom bizonyos művekre, hogy azokat miért kell kiadni. Na most ez véremmé vált,
És a Proust könyvnek ez a nagy baja, hogy az belemagyaráz Proustba olyan dolgokat, amik nincsenek benne, annak érdekében, hogy mit tudom én, milyen minisztériumi államtitkár vagy kicsoda egyezzen bele, hogy az egy nagy plédoyer, egy nagy védőbeszéd a baloldali Proust mellett, holott hát fölösleges mondanom, hogy Proustban nem az a jó, hogy baloldali vagy jobboldali, vagy nem tudom, társadalom ábrázoló, ebbe az értelembe véve a szónak. Információs értéke volt, mert hát akkor Proustról nem lehetett beszélni, leírtam az életét, a művét, a fő problémáit, az újításait, az időszemléletét. Sokat olvastam hozzá. Gyergyainak nem nagyon tetszett, mikor, aki hát a nagy magyar Proust szakember volt, írt egy elég fanyalgó kis kritikát róla a nagyvilágba, és ő nem tartotta igazán jónak. Egy örömöm volt benne, apám akkor már nagyon beteg volt, és nagyon siettem ezzel a kis könyvvel, hogy apám még lássa. És mikor odaadtam neki, elsírta magát, pedig nem volt síró ember, mint hogy én az vagyok. Hát ennek örülök, hogy apámat megrikadtam vele, úgy mondjam, hogy örömöt okoztam neki. De az nem jó könyv. Kéne, ha még élnék 200 évig, akkor vissza kéne térni Prousthoz, mert kimeríthetetlen és csoda. És hát ma már sokkal jobban értem azért, mint hát a halál, ami neki is azért a fő probléma. Meg egyet az idő problémáját nem értettem én 30 éves koromban, ami hát a könyv fő problémája. Ott van egy jelenet a végén, az a vége felé, amikor találkozik az elbeszélő, elmegy egy operapálba, és találkozik a régi emberekkel, akiket 10 éve, 20 éve nem látott, és ott vannak megöregedve a Charles Báró, meg a többiek. Ez a rész már nincs magyarul. Hát az a világ egyik legszebb fejezete. És azt most már megértem, mert ez velem is megesik, hogy elmegyek egy társaságos találkozom valakivel, aki már halálfej. És akkor arra gondolok, hogy talán én is már halálfej vagyok. Úgyhogy nekem már volna róla mondani való. Apádat említetted. Az elején, a beszélgetésünk elején beszéltünk róla elég bőven, aztán hosszú idő óta nem. És azt gondolom, hogy itt 60 táján megint beszélni kéne róla. Igen, 60 körül kezdett el vért köpni, és akkor kiderült, hogy rákja van, tüdőrákja, de ki nem mondták meg, de nekem és Ádámnak megmondták, és akkor mi megmondtuk anyámnak, én mondtam meg anyámnak. És hát akkor abban az utolsó évben nagyon sokat voltunk együtt. Egy évig volt beteg körülbelül. Akkor teljesen rendbe jöttünk egymással, hát én is elég rendesen viselkedtem, és ő meg hát egyre elesettebb volt. Nagyon megszerettem, nagyon megsajnáltam, nagyon nehezen halt meg, nagyon ragaszkodott az élethez. Ő néhány évet élt csak a múlt században, de jellegzetesen 19. századi ember volt, tehát hitt a fejlődésben, a haladásban. Ugye a 19. század mégiscsak a scientizmus kora volt, amikor azt hitték, hogy mindent meg lehet oldani. Tehát a Freud százada, a Marx százada, a Darwin százada, a betegségeket meg lehet majd Pasteur százada, és hát apám ebben nőtt föl, hogy az ésszel, ez még a felvilágosodásból jött, meg az ésszel, a tudománnyal mindent meg lehet oldani. Mi már ezt kevésbé hittük, kivéve ifjúi őrültségeinket, és ilyen módon az egész önmagunkhoz és a világhoz való viszonyunk alapvetően más volt, mint apámé, mint az enyém, mint az apámé. Ezért is volt neki sokkal nehezebb meghalni, mint amilyen remélem nekem lesz, vagy amilyen Ádámnak volt, mert Ádám könnyen halt meg. Szóval ez egy előny is. Neki nagyon fontos volt az élet. Szánalmasan és gyönyörűen fontos volt. Úgyhogy ez nekem egy rettenetes esztendő volt. Ugye, most magamról beszéljek, hát neki még rettenetesebb volt. És ezt végigcsináltam jóformán napról napra, akkor minden nap eljöttem ide, és aztán kórházban volt az utolsó napban, és akkor vele voltam, ott voltam a halálánál is. Az volt az első ilyen folyamat, amit végig kísértem. És akkor fölmerült az, hogy mi legyen, ugye hát anyám imádta, gondolom az egyetlen férfi volt az életében, és ideális házasság volt anyám részére, és hát ő nem tudott egyedül meglenni, és azt kérte, hogy költözünk ide. Én nagyon nem örültem ennek, Clarice,
Mondtam, hogy 3 nemzedék egymás mellett, ugye a gyerekeimben nem lesz ez jó, de anyám ezt kívánta. És akkor hát ide költöztünk, nem lehetett azt mondani, hogy nem. Akkor eljöttünk a Báthori utcáról. Emlékszem, hogy utolsó nap azt mondta Klári, hogy itt voltunk boldogok. Ezt nagyon múlt időben mondta, nagyon nem szeretett ide átjönni. De hát átjöttünk, nem tehettem mást. És aztán itt anyám rendkívül korrekt volt, semmi nagyon rendesen viselkedett, de hát mégis okozott problémákat ez a három stílus, 3 nemzedék, 3 nem tudom én mi. Meg talán benned is okozott, hát hiszen ez életformaváltás volt, életmódváltás, végül is az egy társbérlet volt, ez pedig egy polgári lakás. Igen, hát visszakerültem az apám életformájába, ugye. Gyerekkorom életformájába kiderült, hogy ez egy kör, aminek egyszerre örültem, és egyszerre nem. Anyám túlélte Klárit 1 évvel egyébként. Az döbbenetes volt, mikor Klári meghalt, és meg kellett neki mondjam, akkor 85 éves volt, hogy meghalt. Ő nagyon szerette Klárit, Klári őt kevésbé. És mondtam neki, hogy meghalt Klári, és akkor elkezdett kiabálni, hogy miért nem én. Az egy elég drámai jelenet volt, kérlek tisztelettel. Aztán egy másfél év múlva ő is meghalt. Az utolsó másfél év, amikor ketten élt, vagyis hát Klári nem volt itt, az nagyon nehéz volt nekem, mert akkor én a borzalmas állapotban voltam, és akkor elég ingerült és ideges voltam. Szóval azért van lelkiismeretfordulásom, azért az 1-2 évért, akkor néhányszor nagyon rondán viselkedtem. Nem volt bennem türelem, meg alázat vele szemben. Még ha nagyon freudista vagyok, az is lehet, hogy egyetértettem ezzel a föl kiabálásával. Volt egy ilyen akkor bennem, hogy minden öreget utáltam, akitől éltek Klárit, hogy micsoda abszurdum az, hogy ő meghalt 56 éves korában, és 80 éves emberek élnek. És még az se lehetetlen, hogy ebbe anyámat is bele tudtam. Tehát ez már mély lélektan, kérlek. De az 1-2 évet azt csinálhattam volna jobban is. Úgyhogy ezt szoktam a magam cinikus módonában a fiamnak mondani, hogy te nekem nagy lelkiismeretfordulásom van anyám van szemben, úgyhogy nem akarom, hogy neked is legyen lelkiismeretfordulásod, úgyhogy menj le és vedd meg a vajat, meg vásárolj be, mert aztán különben lelkiismeretfordulásod lesz. És hogy érzed, az a család minta, amit láttál, és így úgy örököltél, és azt gondolom valamilyen formán mindenki ezt át is örökíti. Ezt mennyire sikerült átörökíteni a te családodra? Félek, hogy túlságosan is. Szóval ezt a pater familias dolgot, aminek vannak előnyei is természetesen, hát apám egy nagyon szuverén egyéniség volt, én is túlságosan az vagyok, azt hiszem. Ráfeküdtem a gyerekeimre. És azok nem lázadtak úgy föl ellenem, mint ahogy én föllázadtam apám ellen. Ennek furcsa módon az a hátrány az öregedő szülő számára, hogyha egy ilyen pater familias, hogy rettentő nehezen hiszik el a gyerekek, hogy az ember öregszik, és gyenge, és segítségre van már szüksége, és szóval megmarad a fejükben ez a nagy erős apa, főleg a lányomban. És hiába kezd az ember el nyafogni, és mondja, hogy ez kéne, meg az kéne, meg nem tudom micsoda, nem hajlandók elhinni. Föl nem merül bennük az, hogy neki kellene már engem segíteni. És teljesen természetesnek veszik, hogy még mindig ugyanúgy segítsem én őket, mint annak idején. De ezt most nem az anyagi dolgokra értem elsősorban, hanem egyáltalán. Tehát az erőviszonyok köztünk megváltoztak, ez valahogy már nem képesek felfogni. Talán egy külsőbb körben is így van ez. Van a picit cinikus, de mindenképpen nagyon éles nyelvű, kritikus lektor, irodalomtörténész, műfordító, akitől ezeken az éjszakákon egyre többször hallom, hogy 62 éves, és már ezt sem írom meg, már azt se írom meg, már ezt se csinálom meg, azt se csinálom meg, és nem hiszem el. Vagy nagyon nehezen hiszem el 62 évesen, hogy
ha élesen fogalmazok, hogy ennyire feladtál volna csomó dolgot és tervet? Van egy történet, amit a szentek életét olvasgatom mostanában, a Vorázsin félét, azt az aranylegendát, ami gyönyörű. És abban van egy történet Gonzágai, nem tudom, szent, mondjuk Jakabról, most már nem emlékszem, aki fiatal korában labdajátékot játszott. Akkor még nem volt szent. És valaki jött és azt mondta neki, hogy mi történne, hogyha azt mondanák neked, hogy egy negyed óra múlva meghalsz. És akkor azt mondta a Gonzágai, a majdani Gonzágai Szent Jakab, akkor tovább labdáznék. Na most én nem vagyok szent, sok minden vagyok, de szent nem, de körülbelül ez van, hogy hát ameddig vagyok, addig csinálom, mert rettetesen unnám magam. Nem azért csinálom ezt a lapot, hogy a magyar irodalmat ezzel szolgáljam, nem igaz. Azért csinálom, mert valamit kell csinálni. Különben halálosan unalmas az élet. Így is az, de akkor pláne halálosan unalmas volna. És addig, amíg van, hát csinálom. Tehát ez is igaz, az is igaz. Megfér furcsa módon egymással. Megfér az, hogy bármikor felállok a székről is. Ja, hát ez is Voltaire. Voltaire azt mondja, hogy a munka 3 dologra jó. Az egyik az idő eltöltésére, a másik, hogy távol tartsa az embertől az unalmat, a harmadik pedig, hogy megéljen. A munka sajnos nagyon fontos. Na jó volna, ha nem volna fontos, de fontos. És ebben a leosztásban mégis mi tart vissza attól, hogy hosszú távra tervez? Minek? Szóval mit tervezzek én hosszú távra? Nem tartom, szóval ez a fajta dolog, ami olyan sok írónál ugye van, hogy hát itt hagyok, erre perennius, ércnél maradandóbb, vagy hogy Kosztolányink fordította, ércnél maradóbb. Tehát, hogy hagyok egy életművet, csak akkor emlékezni fognak rá. Nem érdekel. Egyrészt valószínűleg nem tudok olyan életművet létrehozni, ami ércnél maradandóbb legyen. Nagyon kevés ember tud azért, azt valljuk be. Sokan hiszik, hogy tudnak, de hát a kutyafülét tudnak. A másik meg az, hogy és akkor mi van? Szóval nagyon régóta nincs bennem ilyen vágy, hogy ércnél maradandóbbat létrehozzak. Beépültem a világba valahogy mások műveibe, amik esetleg ércnél maradók, bár szerintem azok se ércnél maradóbbak, a nagy művek se, meg van 3 gyerekem, meg 5 unokám, hát valahogy megyek tovább, talán. De nem érdekel ez engem. Hát nyilván tényleg őszintébb és alázatosabb azt mondani, hogy fércnél maradandóbb. Hát igen. Ez jó, ez még sose jutott eszembe. Szóval olyan komikus azt hinni, hogy a Széchenyi Könyvtárban 3 katalógus cédula, vagy 13 katalógus cédula az azt jelenti, hogy ércnél maradóbb. Szépíróként is ezt gondolnád? Nem tudom. Kényelmesen nem voltam szépíró. Most felett toltam ki, hogy ezt mondtam neked? Most az a baj? Hogy elgondolkozol rajta, hogy te az vagy? Ez ebben az oldal? Egyáltalán nem. Szívesen kontráznék, de most nem tudok erre mit kontrázni. Valahogy én is azt gondolom, hogy talán így kéne gondolni, hogyha az ember 60 fölötti, hogy így fogom meggondolni, azt nem tudom. Hát ez van. Szóval mind a kettő igaz, tehát egyrészt igaz ez, hogy tényleg nem érdekelne ezt holnap befejezni, valóban nem. Másrészt pedig ameddig munkaképes vagyok, megpróbálom a magam. Szóval addig, ha egy fiatal novellista a Miguel nevet, ami tegnap történt, 2 L-lel írta a novellájában, és a levonat megjön, és 1 L-lel van benne, akkor éjjel 11-kor fölhívom, és megkérdezem tőle, hogy ő javította-e ki 1 L-re, vagy pedig állítsam vissza 2 L-re. Tehát minden hülyeséget, ameddig létezem, addig tökéletes erőbedobással csinálok. Miközben tudom, hogy nincs semmi értelme. De tényleg, szóval profi vagyok, hogy úgy mondjam, azért abban, amit csinálok. Ez most dicsekvésnek tűnik, de így van. És rettenetesen idegesítene, ha nem profi módon csinálok. Megőrülök, ha megjelenik a Holminak egy száma, és van benne egy hiba. Hogy elnéztem valamit. Elég ritkán van.
De mihez képest nincs értelme? Mi lenne az az értelem, ami szerinted nincsen? Hát nem maga. Hát, ha én volnék Mozart, vagy én volnék Arany János, vagy én volnék Van Gogh. Gögös vagyok, kérlek tisztelettel. Gögös vagyok. Érted? Szokolai Sándor nem akarok lenni. Hát a nagy ügy az, hát most mit érdekel az engem? Na de mi más értelme, mint a munka maga? Hát igen. Az egésznek mi más értelme van? Hát a küzdés célja, a küzdés maga. Az egy nagyon jó sor. Hát jó sor bizony. Na jó, mindegy. És Ádám, őróla kéne összefüggőbben beszélned. Nagyon kevés szó esik róla, egyáltalán kevés szó esik róla. Nem voltunk nagyon jóba gyerekkorunkba. Akkor nem tudtam, hogy miért. Ma azt hiszem, de lehet, hogy eltúlzom, hogy én egyéves vagy másfél éves koromban gyerekparalízist kaptam, és utána megbénult az egyik lábam, és sokkal rosszabb állapotban voltam egy darabig, mint most. Csomó műtétet hajtottak végre rajtam, és akkor valamennyire rendbe hoztak, most kezd megint romlani. És hát nagyon elkényeztettek a szüleim. Nem jobban valószínűleg, mint amennyire muszáj volt, de többet foglalkoztak velem. Volt egy külön német kislány egy időben velem, egy Fräulein, ahogy azt akkor mondták, és hát folyton külföldre vittek, főleg Münchenbe, ott volt az Európa legjobb ortopédje, szóval kivételeztek velem. Engem nem vertek meg soha gyerekkoromban. Ádám néha kapott egy pofont apámtól. Kevesebb idő és energia maradt rá. Úgyhogy ha ma gondolkozom ezen, akkor, illetve hát már nem ma, hanem már régebben gondolkoztam ezen, mondjuk 20 éve, általában, ugye az gyakori dolog, hogy a nagyobbik gyerek, amikor megszületik, hát ezt ezerszer leírták, a pszichológusok, megszületik a kisebbik gyerek, az kitúrja az egyetlen helyéről. Ez nálunk még ezzel is súlyosbodott az én betegségemnek a következményeivel. Úgyhogy azt hiszem, hogy féltékeny volt rám, és nem szeretett Isten igazából Aradon és Nagyváradon, ahol akkor éltünk. Én csodáltam őt ebben az időben, főleg azért, mert ő egy csomó mindent tudott csinálni, főleg mozgással kapcsolatos dolgokat, amiket én. És csodáltam hát az intellektusát is, a 4 évvel idősebb, és nálam egyébként sok szempontból mindvégig jobb képességű embert. Aztán elkerültünk egymástól, én ugye gettóba kerültem, és utána egy román internálótáborba, ő Borba volt, ahol Radnóti is, de ő nem abban a táborban, ahol Radnóti. És 45-ben azután a partizánok azt a menetoszlopot felszabadították, egy rövid ideig partizán is volt, aztán megszökött onnan, és átjött Romániába, és ott találkoztunk, nem tudtuk, hogy vele mi van. Nagyon keserűen érkezett meg, hát nagyon fiatal volt, ő 44-ben ugye 26-os volt, tehát 18-19 éves volt. Jól számolom? Ebben az időben. És már egy nagyon kiábrándult ember volt, rémes dolgokat látott a táborban, nem csak a keret részéről, meg a németek részéről, hanem a TOT organizáción volt ott, ez egy munkatábor volt a Bori, hanem a foglyok részéről is, tehát a zsidók részéről, meg a nem zsidó foglyok részéről. És egy ilyen, azzal jött haza, emlékszem az első komolyabb, 45, én 15 éves voltam, ő 19, első komolyabb beszélgetésünkkor Vörös Martit idézte, az emberfaj sárkányfogvetemény, nincsen remény, nincsen remény. És akkor fölvette egy magatartást, ha úgy tetszik, pószt, ő egy ilyen angol lord volt. Apám mindig mondta is később, hogy nekem 2 fiam van, egy francia fiam, a Pali, és egy angol fiam, Ádám. Én egy ilyen laza ember akartam lenni. Ezek elszánások, hogy az ember milyen akar lenni. Jó, van is hajlama rá, de azért azt figyeltem meg, hogy mindenki rájátszik arra, amilyen. És akkor már a rájátszás talán fontosabb, mint a kiinduló pont. És akkor kialakul egy figura, azt halálig viselni kell. Nagyon nehéz figurát váltani. Hát én ezt a franciás figurát választottam, francia szakos is voltam, ő meg ezt az angolost. Esernyővel járt, kalapban, nagyon jóképű férfi volt, nagyon elegáns ember volt, nagy sikerei voltak a nőknél, 3 házassága volt, számtalan szerelmi kapcsolata, és ő egy ilyen visszavonuló, a társadalom nem érdekli,
politika nem érdekli, és lassan el is hitte ezt. Lassan el is hitte ezt, és így élte le voltak éppen egyébként hát rettenetesen rövid életét. 45-ben jött föl, én 47-ben Erdélyből, és akkor közös társaságunk lett idővel, tehát Vaséknál találkoztunk, vagy Gálnokinál, vagy másoknál. Hát ő neki sokkal nagyobb sikere volt mindenütt. Egyrészt jobb megjelenésű ember volt, másrészt idősebb volt, harmadrészt nagyobb eredmények álltak mögötte. Ő akkor már elkezdett fordítani, nagyszerűen fordított. És Mérimét fordított, az volt az egyik első nagy, imádta Mérimének ezt a száraz, pontos stílusát, aki hát nagyon nagy író. Aztán hát megtanult csehül a Svejk kedvéért. Elolvasta a Svejket magyarul, nem tartotta jónak a Karikás Frigyes fordítását joggal, és akkor fogta magát, elment Csehországba, kért valami ösztöndíjat, és megtanult csehül azért, hogy le tudja fordítani a Svejket. És hát azt is ragyogóan, egy teljesen más stílust megcsinált. Több nyelvet is tudott, mint én, sokkal jobb volt az idegen nyelv érzéke, ugye, és a magyar nyelv érzéke is. Rengeteget dolgozott. Noha nem volt nagyon szorgalmas, vagy nem szeretett dolgozni, de nagyon sokat ebből élt. 52 éves volt, amikor meghalt, és lefordított szerintem 100 könyvet. A Széchenyi Könyvtárban a katalógus sorozata az tudom milyen hosszú, és ebben van Balzac, és van Jane Austen, és minden van benne. Na most akkor azt hiszem, hogy én kezdtem inkább irigykedni rá a sikereire, de tehát ez megfordult, ez az erőviszony, de ennek nem volt olyan nagyon nagy következménye, de nem voltunk igazán jóba. Nagyon aránylag ritkán találkoztunk. Hát elmondok neked egy elég hülye történetet például, ami anekdótának jó, hogy 53. január 20-án házasodtam. Esküdtünk össze Klárival, és ő dolgozott délelőtt, és megbeszéltük, hogy az anyakönyvvezetőnél a Engels téren, a Erzsébet tér találkozunk. Én vettem egy csokor virágot, és beültem a Flóris cukrászdába, ami ott volt a Vörösmarty téren, ahol most az a nagy palota van, amit ugye Elizélt palotának hívnak Pesten, az Elizé palotán nevére. És ott ültem a csokor virággal, hogy mindjárt jön, 2-ig dolgozott, hogy fél 3-kor ott vagyunk. És egyszer csak bejött Ádám, egy tanum volt, igen, Kucsman Árpád barátom, akit megkértem, hogy jöjjön el tanulnak. És bejött Ádám, és azt mondja, mit csinálsz te itt ezzel a csokorvirággal? Hát mondom, megyek egy esküvőre. Kiére? Mondom, az enyémre. Az arcizma nem rándult, kit veszel el feleségül? A Kormos Pista feleségét. És tényleg? Hülyéskedsz? Mondom, nem hülyéskedek. Mikor? Mondom, egy 4 óra múlva. Hát megyek, van tanúd? Mondom, egyre még van szükség. Azt mondja, akkor megyek tanúnak. Jó? Mondom, jó, de hát akkor rohanok virágért. Hát mondom, erre már nincs idő, úgyhogy odaadom neked a csokrot, és nekem nem muszáj egy csokrom legyen, talán hozzám jön így is. És akkor elmentünk a esküvőre, ahol egyébként az anyakönyvvezető megkérdezte Kláritól, hogy akar-e feleségül menni Rézpál Rafael Dezsőhöz, és ő nem tudta ezeket a keresztneveimet, úgyhogy rám nézett elképedve, és mondtam, hogy az én vagyok, igen, úgyhogy akkor elrebegte a boldogító igent a Rézpál Rafael Dezsőnek. Na, utána beültünk a Zserbóba, Ádám meghívott bennünket egy pohár Lacrima Christire, azt lehetett akkor kapni, és aztán hazamentünk. Na, ezt a viszonyunk miatt is mondom el, amellett, hogy szeretek erre visszaemlékezni, mert tehát nem tudta ezt, vagy tőlem nem hallotta, lehet, hogy a városban hallotta, de meg is játszottuk egy kicsit ezt a jelenetet, hogy ő egy angol orduerről nem tud, és ezzel elszórakoztunk. Úgyhogy később aztán szorosabb lett ez a kapcsolat köztünk, nagyon szoros, amikor ő végig a politikusnak játszotta meg magát, soha semmilyen politikai dologban nem vett részt. Amikor az első aláírósdi volt, ahogy mi önironikusan neveztük ezt, amikor lecsukták a Havelt, és ezt beolvasta a Szabad Európa, ez 77. januárjában volt, és hát akkor úgy nézett ki, hogy nagy baj lesz ebből, esetleg lecsuknak, vagy kirúgnak, vagy nem tudom mi. Akkor hát rögtön fölrohant, és mondta, hogy ő ezt nem írta volna alá semmiképp se, részben, mert nem óhajt politikában részt venni, részben, mert az aláírók közt egy jó néhány olyan ember van, akivel nem szeretne együtt szerepelni egy listán.
És mondtam, hogy én se örülök neki, de hát olyan lista nincs, amin az ember csupa olyan emberrel szerepel, akiket szeret. De hát teljes fölrohant, hogy nincsen valamire szükségem. Nagy aggodalommal és szeretettel. És akkor már, és azután nagyon sok mindenben együtt tudtunk gondolkozni. Talán apám halála volt, ami hát jóval előbb volt 60-as évek elején, a betegsége és aztán a halála, ami összehozott bennünket, mert hát ezt együtt csináltuk, és hát az mindnyájunkat megrendített, és akkor sokat voltunk együtt. És aztán, amikor ő beteg lett, apám is, ő is rákba haltak meg, akkor én nagyon sokat jártam a lakására, aztán később a kórházban, majdnem egy évig betegeskedett ő is. Arra emlékszem, hogy egyszer Kútvölgyibe feküdt, ott is halt meg. Nekem elég sok minden kapcsolódik ahhoz a kórházhoz. Akkor egyszer kint voltam, egy szerdán, még arra is emlékszem, nem nagyon sokkal a halála előtt, és akkor azt mondta, hogy hát nem is tudtam, hogy te ilyen rendes fiú vagy. Mondta ilyen, megint csak ilyen angolosan bújtatva. Amiben az volt, nem az, hogy rendes fiú vagy, hanem hogy hát ennyire szeretsz. És rettentően nem szerette az érzelmeit kimutatni, és hát erről szó se lehetett. És kik voltak a barátai, kikkel a szoros kapcsolatban? Vas Istvánnal volt jóba, Csurkát nagyon szerette, Csurka beszélt a temetésén. Az külön probléma nekem, hogy most mit szólna ehhez, ami Csurkával azóta történt. Hát elég nyilvánvaló, hogy mit szólna hozzá. De nagyon, nagyon szerette. És voltak olyan barátai, akik hozzám nem álltak olyan közel, volt külön társasága, és ő tarokkozott is például, és volt egy tarokkozó köre, akiket én jóformán alig ismertem. Úgyhogy volt egy teljesen különálló világa. Fönt lakott Budán mindig, egy kis szával, szóval egy ilyen krudi figurát, ha akarod, vagy egy angol figurát formázott. Ő ezt találta ki magának, nem is azt mondom, hogy a kor ellen, az élet ellen. Most amikor megtudta, hogy beteg, akkor elkezdett japánul tanulni. És az élete utolsó, talán már valamivel előbb is, hogy megtudta, de amikor már benne volt a betegség, megvannak a japán füzetei, hihetetlen energiával ez akkor már egyre betegebb ember rajzolta a japán betűket, és elég tisztességesen megtanult japánul, azért, hogy majd japánul fordítson. Az nyilván egy ilyen keresztrejtvényfejtés, egy ilyen menekülés volt a betegséggel való foglalkozás elől, hogy ezzel tudjon. De egyébként még egy történetet mondjak el, kicsit melodramatikus, hogy egyszer bent voltunk nála, és bejött még egy hölgy, aki nem él már azóta, Lenke, egy idősebb hölgy, és beszélgettünk, és ez a Lenke meg arról kezdett el beszélni, hogy teljen az idő ott a nagybeteg mellett az önzésről. Aztán ebből átmentünk az irigységre, és hogy ki mire irigy. És már azt mondta, hogy érdekes módon ti részfiúk nem vagytok irigyek. És én, de tényleg, hogy úgy valamiről szó essen ott a nagy beteg ember mellett, aki ugye bekötve feküdt és csöpögött bele, hogy ő mondta, egy köcsökből a vér. Mondtam, hogy igen, nem vagyunk irigyek. Hát mire vagy te irigy? Kérdezte ez a Lenke. És mondtam, hogy én a zsenikre vagyok irigy. Semmi másra nem vagyok irigy, én Mozartra vagyok irigy. Mondom, középtehetségre nem vagyok irigy, utazásra nem vagyok irigy, pénzre, nőre, ilyesmire. Hát abszolút nem, arra nem vagyok irigy, hogy valakinek Rolls-Royce van, nem kell nekem Rolls-Royce. A Mozartra irigy vagyok, igen. Az, hogy Vörös Sándorra irigy vagyok. Arra irigy vagyok, akinek egy ilyen megmagyarázhatatlan tehetsége van, szóval egy olyan tehetsége van, ami emberi aggyal nem követhető, és azt se tudom követni, hogy egy emberi agy, hogy képes ezt létrehozni. Schubertre. Szóval ezekre vagyok irigy. Hát bólogattak, hogy igen. Egyébként ez nem bombó volt, ezt tényleg így gondolom. Ez mondjuk nem a szerénységemre val, ez az irigység, de alacsonyabbra nem érdemes irigynek lenni, hogy úgy mondjam. Hát egy ladára legyek irigy, hogy akinek van egy, szóval ezek nem piti proli dolog, hát nem.
És akkor Ádámhoz fordult, és aki ott hallgatott egész idő alatt, azt mondta, hogy és te mire vagy irigy. És akkor Ádám elgondolkozott, és azt mondta, illetve nem is gondolkozott el, hanem rögtön elvágta, mint aki addig is ezen gondolkozott, és azt mondta, hogy én mindenkire irigy vagyok, aki már nem él. Ez nekem egy nagy knockout az egész életemre. Nekem ez egy alapügy. Úgyhogy, na, hát ennyit erről. Szakmailag, fordítóként, ti mennyire voltatok szoros munkakapcsolatban? Ádámmal? Ő nem mutatott nekem soha szöveget, hogy én nézzem meg, vagy kéziratot, úgy értem. Én néha mondtam olyat neki, hogy elolvastam egy fordítását, és ezt vagy azt jónak vagy rossznak tartottam. Általában jónak tartottam egyébként, mert nagyon jól fordított, úgyhogy, és borzasztó széles volt a skálája. Szóval egyszer arról beszéltünk, hogy Gyergyai fordított, azt hiszem egy vagy két, aki hát ugye nagyszerű fordító volt, mindnyájunknak a mestere, fordított egy vagy két Mérimée, például a Double Mépris-től fordított, ami ilyen hosszú novella, majdnem kisregény, és úgy jelent meg a Mérimée összes, hogy fordított a Gyergyai Albert és Réz Ádám, ami hát egy nagy kitüntetés az embernek. Én most nagyon boldog voltam, amikor egy Voltaire, a filozófia ABC úgy jelent meg, hogy fordított a Gyergyai Albert és Réz Pál. Ez nekem Ádámra is visszament, szóval ez egy ilyen hármas zárás volt. Na elég az hozzá, hogy akkor arról beszéltünk, hogy Gyergyai szebb magyar nyelvre fordította ezt a Double Mépris-t, mint Ádám a Karment, vagy a Kolombát, vagy a nem tudom én melyik novell, Matteo Falconét, de nagyon a saját nyelvére fordította, és hogy Gyergyainak a fordításai, ő egy olyan erős stiliszta volt, egy olyan erős költő volt, hogy Babics írta róla gyöngét stiliszta, hogy akárkit fordított, az egy kicsit mindig, azok kicsit egyformák voltak. Nagyon szép volt magyarul, nagyon emelkedett volt, nagyon gyönyörű volt, hát Isten tudott persze franciául, de valahogy nem lehetett igazán megkülönböztetni, hogy ez most Proust vagy Mérimée, holott a kettőnek nagyon más a stílusa. És akkor arról beszéltünk, hogy Ádám nem tud olyan szépen magyarul, mint Gyergyai, nem tud olyan költői dolgokat, de nála azért nagyon megkülönböztethető, hogy az Mérimée vagy Balzac mondjuk, akik hát egy korszakban is éltek, de egész máshogy írtak. Na most rendkívül széles volt a skálája, tehát ő fordított Tamás bátya Kunyhóját, és fordított Cooper Utolsó Mohikánt, most a jó könyvek, hát ezek nagyon jó könyvek, ugye bár nem kell, hogy mondjam, és a Schweikert, és fordított Jane Austen-t, és fordított modern regényeket, és Bernard Shaw-t, és nem tudom, itt nagyon széles volt, és mindig tudott hangot váltani ahhoz az íróhoz. Ezt egyszer szerencsére, ma örülök neki, elmondtam neki, hogy ez a készsége megvan. Ő se nagyon beszélt az én fordításaimról. Az volt az érzésem, hogy ő egy kicsit úgy csodálkozott rajta, hogy én ugye egyáltalán labdába rúgok. Szóval ez a mondat, hogy én nem is gondoltam volna, hogy te ilyen rendes fiú vagy, ez tulajdonképpen nem csak erre állt, hanem az egész figurámra. Én nem is gondoltam volna, hogy te le tudsz fordítani egy könyvet, vagy meg tudsz egy nyelvet. Hogy annyira megutált gyerekkoromban, hogy minden teljesítményem egy ilyen kis csodálkozással nyugtázta. De nyugtázta, ezt meg kell adni. Ő csodálkozott, hogy megházasodom, meg gyerekeim szüleim, olyan furcsa. Valami ilyesmi lehetett talán benne. Nem is gondoltam, hát mire jó egy ilyen rádióbeszélgetés, hogy ezt úgy végig nem gondoltam. Talán ezt megfogalmazni, mindenképp most fogalmazzam meg először, hogy valami ilyesmi lehetett benne. De aztán ugye elismerte, hogy hát igen, hát ne fordította, nem is rosszul. Leveleket váltottatok? Igen, mikor Prágában voltak, azok megvannak, akkor sokat írt. Van egy nagyon érdekes levél, abban azt írja, hogy 2 nőbe vagyok párhuzamosan szerelmes, ez az első vállása után volt, 53-4 ilyesmi. Prágából egy hosszú levél, a Hotel Esplanade gyönyörű levélpapírján, és az történt velem, hogy az egyik nő az egy nagyon beteg nő, akit tudtam, és gyönyörű, és azt szeretem jobban. Hogyha azt
elveszem feleségül, akkor az egész életemben ez ágyba fog feküdni, ez ennek a kapcsolatnak a rabszolgája leszek, és dolgoznom kell rá, és minden. Nem jött hozzám. Megkértem a kezét, nem jött hozzám. És úgy jártam, írja, mintha a Simó Jutka könyvüzletének, ami a Váci utcán volt, az antikvárium, kirakatában megláttam volna egy Gutenberg Bibliát, és megkérdeztem volna, hogy mennyibe kerül, megmondták volna, én elrohanok, összeszedem a pénzt, eladósodom életem végéig, addig kell ezt fizetnem, de hát nem lehetek meg ez a Gutenberg Biblia nélkül, ez kell nekem. Visszarohanok, hogy megvegyem, és közlik, hogy eladták a Gutenberg Bibliát. És akkor kétségbe vagyok esve, és egyszer mint egy óriási megkönnyebbülés, hogy nem kell az életem végéig rabszolgáként dolgozni ezért a Gutenberg. Na hát nem kell, hogy magyarázzam a dolgot. Visszaadom a pénzt, és nincs meg a Gutenberg Biblia. Erre nagyon jól megvan ez a levél, persze, ezt írta. Nem sokat tudok voltak éppen az érzelmi életéről. Erről, ilyesmiről soha nem beszéltünk egyébként egymásról. És ő sem tudott a tiédről? Nekem nem volt érzelmi életem. Elvettem a feleségemet, és kész. Hát ez volt az érzelmi. Hát ezt tudta. Azt tudta, és azt hiszem, hogy ezért a nyugodt kapcsolatért, ezért talán irigyelt is. Valószínűleg itt lehetett viszont benne az ő sokkal ziláltabb, és sokkal színesebb persze, és sokkal romantikusabb, és hepeupásabb, és kalandosabb. Ezért mégis lehetett egyfajta tisztelet, irigység, mit tudom én miért. A tisztelet inkább Klári iránt, és az irigység iránt talán. De erről soha nem beszéltünk. Soha az életben. Mert hát az, ugye, Réri mondta egyszer azt, hogy az ember kibe szeret bele, azért nem felelős. Kivel él egy életet, azért felelős. És ez nagyon jó mondás azért. Tehát azért velem előfordulhatott volna, hogy én mit tudom én, kibe szeretek bele, és esetleg hozzám is jön feleségül, Isten ments. Mondjuk egy nagyasszony típusba, aki egyfolytában űz, ösztökél téged, és nem, hogy nem akar szalont tartani, hanem éjjel-nappal szalont akar tartani. Vagy pénz kell neki. Vagy pénz, és a kettő szó. Vagy acélnál kell vacsorázni. Acélnál kell vacsorázni. Ugye? És így tovább, és így tovább. Vagy most mit tudom én, kinél kell vacsorázni. Tehát én azt hiszem, hogy én ezt nem csináltam volna, akkor se, szóval egy idő múlva bemondtam volna az unalmast, mert nem szeretek én acélnál vacsorázni, nem erkölcsi okokból, hanem unom. Van ennél jobb feladat teendő is az életben, de mindenképpen ez feltétlenül konfliktust okozott volna. Már gyerekek vannak, meg mit tudom én, micsoda. De hát ebben iszonyú szerencsém volt. Mert én, Klári, mielőtt 22 éves voltam, amikor összekerültünk, de én abban a 2 évben 15 nőnek megkértem a kezét. Én akkor mindenáron meg akartam házasodni. És hát a jóisten megkímélt, egyik se jött hozzám. És hát rettenetes, elképesztő szerencsém volt. A házasságom, vagy nem tudom, minek nevezzem, a kapcsolatunk, hát az az életem. Ugye több mint 30 évig voltunk együtt, ez a legfontosabb. Tehát az nem vitás a számomra, hogy a legnagyobb ügy, ami velem történt az életemben, az ez. Tehát ez nem hasonlítható súlyában az égvilágon, nem egy kategória, akármi mással, ami velem történt. Ez egy Rómeó és Júlia szerelem volt, kérlek tisztelettel. Csak hát máshogy zajlott le. Azért is fizetek érte ilyen drágán most, és hát akkor lehet azon okoskodni, hogy ez egy jó üzlete, vagy egy rossz. Én azt hiszem, hogy jó. Beszéljünk a halálról, a viszonyot életed során a halálhoz. Rendhagyó. Ugye azt szokták mondani, hogy fiatal korában gondol az ember a legtöbbet a halálra, kamaszok gondolnak öngyilkosságra. Én nem gondoltam halálra, a gettóba eszembe nem jutott, hogy engem meg fognak ölni. Halhatatlannak képzeltem magam. Nem akartam soha akkor öngyilkos lenni. Föl sem merült bennem. Elég evidens volt, hogy engem betesznek egy vagonba és elvisznek Auschwitzba, akkor Mengele rögtön
balra küld, vagy nem tudom, jobbra, amelyre küldték azokat, ugye gyerekparalízises lábammal, akiket a gázba küldenek. Ez nem érdekelt engem, nem hittem el, hogy ilyen megtörténhet velem. Tehát emlékszem arra, hogy például egyszer Juhász behozta egy versét, hogy repülnek a temetők, vagy úsznak a temetők. Ilyen 50-es évek közepén írhatta, hogy a temetők fölemelkednek és úsznak az ég alatt. Biai temetők, vagy nem tudom, hogy volt ez már. És mutatta, Vas is ott volt, meg talán Ottlik, és valamit mondtam, hogy hát én folyton a halálról írsz, meg vagy őrül, hát most mit jössz folyton ezzel? És én nem szeretem ezeket a dolgokat, és akkor Vas megszólalt, hogy hát akkor a világirodalom 3/4-ét nem szereted, meg nem érted, hogyha a halálverseket nem szeret. Úgy elhallgattam. De így volt, hogy ez engem akkor nem érdekelt. Szóval ehhez nekem az kellett, hogy körülöttem meghalljanak azok, akiket szerettem. És végig is csináljak egy-két haldoklást. Mások halálában mindig megélted a magadét? Meg. Azok a közeli halálok, elég sok volt azért ebben a 20 évben, ugye? Azokban megéltem. Sőt, kérlek, most már azt is mondhatom, hogy mások halálában már azoknak a halálát is megélem, akik meghaltak. Tehát van egy olyan dolog, hogy amikor Vas Pista meghalt, az volt az utolsó nagy halottam, egy éve, akkor még azt is megélem, hogy meghalt valaki, aki ismerte Klárit. Jól. Tehát akivel, megint egy emberrel kevesebb, akivel Kláriról beszélni lehet. Majdnem ez volt az első gondolatom. Tehát van egy ilyen is, hogyha meghal valaki, akkor megint valakivel nem lehet beszélni arról, ami történt, ami volt. Hát ilyen élményeid neked még, hála Istennek, nem lehetnek, de ezt nem nagyon lehet megspórolni az embernek magának, ha olyan sokáig él. Egyébként ez is furcsa, hogy nekem szent meggyőződésem volt, eszembe nem jutott, hogy Klári előbb halhat meg, mint én. Soha. Ez annyira evidens volt a számomra, hogy én fogok meghalni, noha 2 évvel fiatalabb vagyok nála. Most úgy vagyok ezzel, hogy noha nem vagyok hívő, a haláltól abszolút nem félek. Már attól, hogy én meghalok. A meghalás folyamatától félek. Tehát a betegségtől, a fájdalomtól. De ha most valaki idejönne és azt mondaná, hogy holnap reggel nem fogsz fölébredni, akkor azt mondanám, hogy jó, el van intézve. Ez őszintén nem zavarna. Attól, hogy bevisznek egy kórházba, és vagdosnak, és fáj, és nincs mellettem egy nő, ugye, mert ez a külön pokla ennek, ettől nagyon félek. De magától attól, hogy lezuhan velem a repülőgép, amikor a jövő hónapban Oxfordba megyek, hát nagyszerű, bár lezuhan. Abszolút aláírom, és benne vagyok. Nem megyek el teli podgyásszal, ilyen dolgok nincsenek, nem sajnálom, amit nem csináltam meg, nem érzem úgy, hogy feladatom van itthon, hogy a gyerekeim, hát ezek már nagyok, már a legkisebb fiam is 36 éves, szóval ez eszembe nem jut ilyesmi. Így vagyok vele. Réz Pállal beszélgetett Parti Nagy Lajos. A 8. rész hangzott el. A felvételt Gajdos Ferenc készítette. Szerkesztő Szebényi Cecília. A hangfelvétel 1993-ban készült.